Európa-bajnokságon. Stuttgartban negyedik, formája felfelébe. Tegnap szenzációs volt. Hölgyeim és uraim! Dobrovic. József. Magyarország! Jöjjön a biztatás! Dobrovnak lehet sikítani, ordítani, üvöltetni, szurkolni, akár valamit alap is. Ezt szereti ő is és a valaki is. Nézzük a Nívót, Szintrak Szilaj, Nívó, Conversano, 25 és Carlos, szintén Conversano. A jöjjön a pálya, gyerünk Bobrov! Az annyit jelent, hogy könnyedén ott lehet a nyerő körben, a hármas döntőn.